Sziasztok! Megnézzük, hogy mi a helyzet a szeretet kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van, mind gondolkodik, gondol-e rátok egyáltalán, vagy akar-e tőletek valamit, tervez-e veletek, vagy bármi, amit megmutatnak a lapok, az energiák, és fogjunk is hozzá, nézzük, hogy mit lehet tudni a szeretett személy jelenlegi helyzetéről. Mi az, amit lehet róla tudni? Hát úgy tűnik, hogy ő neki egy olyan új helyzetben van, egy olyan új szituáció körvonalazódik az életében, amelyikben a mindennapoknak a kellemes megélését tapasztalhatja, ugyanakkor pedig nagyon elkötelezett, mély érzés van benne valaki vagy valami iránt, de ezt mindjárt rákérdezzük. És lehetséges, hogy ez az új szakasz, ami a kellemes mindennapjait megalapozza, ez igazából valamilyen kommunikációval függ össze, de majd erre is mindjárt rákérdezünk. Először akkor megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt a szerelem lapjával kapcsolatosan. Mi ez a szerelem lapja az ő jelenlegi helyzeténél? És az üzenetre is kérnék szépen még plusz információt, hogy mi az, ami itten beszéd tárgyát képezni. Hát a szerelemre, ami kijött, az azt mutatja, hogy nem csak, hogy kitart emellett az érzés mellett, hanem nagyon is mélyek ezek az érzések, és olyan, minthogyha megváltozott volna benne az érzések javára a világ, méghozzá tehát az anyagiak és az érzések, az agyalás és az érzelmek között eltolódott volna a mérleg az érzések irányába, és már kevésbé fontosak az anyagiak. Olyan, minthogyha kezdeni fontosabbnak érezni az életében azt, hogy ő érzelmileg megélje az életét, mint az anyagi jólét. És az üzenetre kijött lapok ezt nem cáfolják. Sokkal inkább arról beszélnek, hogy lehet, hogy ez a érzelmi megerősödés, ez pontosan egy ilyen valamilyen kommunikációban eredhet, ez lehet, hogy bárkivel beszélt erről, beszélhetett ismerőssel, baráttal, veled, de lehet, hogy elment valamilyen segítőhöz, akinek a hatására ugyan nem kis lelki tusa árán, de végül is ebbe az irányba indultak el benne a dolgok, és úgy tűnik, hogy ez valamiféle megnyugvást is hoz az ő számára, hiszen az örvendezéssel kezdődik
az ő jelenlegi szituációja, ami azt jelenti, hogy egy kellemes, kielégítő állapotban van. Tehát, hogy nincs ilyen nagyon nagy amplitúdójú érzelmi vihar, mint amit korábban mutattak a lapok, hanem azt mutatják, hogy kezd hallgatni a belső dolgaira, és nem csak az eszére. Na, lássuk akkor egyébként, hogy akkor mit mond az esze neki. Szóval mire gondol? Milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek? Lássuk, hogy milyen gondolatai vannak. Milyen gondolatai vannak? Úgy általában véve. Hát úgy tűnik, hogy a gondolataiban szerepel egy olyan személy, akiről azt gondolja ő, hogy nagyon szomorú. A gondolataiban központi helyen szerepelnek a vágyai, amiért igazából ő nem is, ezzel nem is nagyon van kiegyezve, tehát hogy ezek ennyire fontos helyet foglalnak el az ő életében. Ugyanakkor a gondolatai akörül is járnak, hogy jó lenne, hogyha itten a sors, az élet, a szerencse, az égiek beavatkoznának, mert ez elég sok problémát okoz nála. Szóval így a gondolatai így első ránézésre nem túl vidámak, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg itt bővebbet a szerencsétlenségről. Mit tudhatunk meg a szerencsétlenségről az ő gondolatainál? És a bosszúságról? A szomorúságra is kérek szépen még. Nos, mint mondtam, ő neki központi helyet foglal el a szerencsétlenség, a vágyak, a remények, a tüzes, szenvedélyes gondolatok, amiket ő nagyon szívesen kikommunikálna, illetve lehet, hogy ki is kommunikál valamilyen irányba, de ezek lehetnek mondjuk nem csak vágyak, hanem így a bosszúsággal egy durva veszekedések is, aminek során így a két kommunikációs lappal megtámogatva jelentheti ezt, hogy nagyon sokat gondolkodik például azon is, hogy ezek a durva veszekedések, amik lehetnek a környezetében is, hiszen itt ott van az ellenség és a gyermeklapja is, ami azt is mutathatja, hogy a családjában, a közvetlen környezetében vannak ezek a parázsviták, ami tényleg nagyon erős lehet, hiszen tehát nagyon meg van erősítve, amitől viszont nagyon rosszul érzi magát, és tulajdonképpen reménytelen is bizonyos szempontból,
És a szomorúságra, amit kértem, ott viszont, vagy hát az ő gondolataiban egy érett nő van, akit ez a szomorúság jelöl, akire ő vágyik, és úgy tűnik, hogy nem csak vágyik rá, hanem szereti is. És emiatt van benne nagyon-nagyon mély szomorúság. Tehát lehet... Igen, ezek még a gondolati szintet mutatják. Ugye ott az előbb kijött az, hogy már e fölé tud emelkedni, felül tud kerekedni benne az érzések, de gondolati szinten még mindig megmutatkozik az, hogy ő benne milyen viharok dúlnak az elméjében, mert ezek, ha így észre belegondolunk, akkor ezek tényleg nagy viharokat eredményeznek. Tehát, hogy ott van a mély vágyakozás, az érzelmek, amitől ő rosszul érzi magát, ott vannak ezek a nagyon durva veszekedések, akár a környezetében, akár napi szinten is, amiben szinte belebetegszik, mert teljesen reményvesztetté teszi, így az érzésekkel, itt megjelenő érzésekkel kapcsolatosan, és ezért van az, hogy ő csak a jó sorsban bízik, gondolati szinten. De megnézzük, hogy érzelmi szinten ez hogyan nyilvánul meg az érzelmeiben, ezek hogyan képeződnek le. Lássuk azt, hogy milyen érzések vannak benne, a szeretett személyben milyen érzések vannak benne. Lássuk, milyen érzései vannak neki. Milyen érzései vannak? Hát ez egyértelműen ugyanarról beszél, ami ott az első, tehát a jelenlegi szituációjáról, hogy az önállítást, a hazugságot, a sok negatív belső megélését tulajdonképpen felváltotta a mély érzések, a vágyakozás, a szerelem utáni vágya, az érzelmek megélésének a vágya. Ez nagyon összhangban van most azzal, amit ott először láttunk. Én még ennyire nem is láttam, vagy nem emlékszem rá, hogy ennyire nagyon összhangba lett volna. Én remélem, hogy így is van, és tényleg ennyire jelentős átalakuláson ment keresztül, hiszen a halállapja az azt jelenti, hogy egy 180 fokos fordulatot vesz valakinek az élete, a gondolatvilága, az érzelmi világa itt jelen esetben, és mint mutatják is nagyon jól a lapok, hogy egy hazug, önállító, azt jön most, hogy egy állandóan hazugságban élő ember elismeri, hogy nagyon-nagyon fontos számára a szeretet, a megélése, a vágyainak a beteljesülése. De megnézzük, hogy a tolvaj mit hozott így az életébe. A tolvaj mi az, amit megszüntetett? És a szerelemre is kérek. Hamisságra. Mi volt az, amit ő ámította? Saját magát.
Hát amit megszüntetett, illetve ez a nagy átalakulás benne megváltoztatott, az hát tulajdonképpen egy újfajta magányérzést is jelenthet. Mert így az özvegy férfi és a gyermekkel az jelentheti azt, hogy egy olyan új ciklust indított el, amikor fontosnak érzi az érzelmeinek a megélését, de valamiért ezt nem tudja, és ezért ő magányként éli meg. Ugyanakkor pedig a tolvajlapjára ki megjött lapok alapján pedig az látszik, hogy ott pedig egy beteges ragaszkodás, egy beteges érzelemvilág szűnt meg azzal, hogy ő beengedte az életébe azokat az érzéseket, vágyakat, amit korábban nem, így a halállapjával. És a hamisságnál pedig, ami átalakulhatott, amivel kapcsolatban neki nagy átalakulás történt, az az, hogy elismeri, hogy az egy nőnek a szeretete, az lehet fontosabb, mint a pénz, és lehet fontosabb mondjuk, mint egy családi kötelék. Ezek alapján ez tényleg egy nagy változást jelent, de nem jelent egyértelműen azt, hogy ezt, mint ahogy mutatja is itt az özvegyember lapja, ez nem azt jelenti, hogy ezt fizikai tett is követi, hanem inkább azt, hogy itt most valami lelki megvilágosodás történt, gondolati megvilágosodás, érzelmi megvilágosodás. Inkább azt érzékelem, hogy erre ő ráébredt, hogy vannak fontos dolgok az életben, azon túl, amit naponta megeszünk, megiszunk, és amit birtoklunk. Na de lássuk, hogy veled kapcsolatban ez hogyan van, hogy te vagy-e esetleg itt ez a szeretett nő az életében. Lássuk, hogy rólad mit gondol ez a szeretett személy? Mit gondol rólad ez a szeretett személy? Lássuk, mi az, amit ő gondol? Mit gondol ő rólad? Mit gondol rólad ez a szeretett személy? Hát azt gondolja, hogy te egy új reményt adtál, egy új utat mutattál neki, és nagyon szerencsés azért, mert téged megismert. És mindaz, amit te megmutattál, az egy nagyon nagy érték az ő számára. És nem is akarja ő ezt így eldobni magától, ezt az értéket, kitartana melletted is ezáltal. Csak megkérdezzük majd esetleg, hogy milyen módon tartanak ki gondolatban, értékszinten, vagy hogyan. Tehát a hűségre kérnek szépen most itten plusz információt, hogy hogyan gondolja ő ezt a kitartást veled kapcsolatban. És a gyermekre is kérek. Amit a kitartással kapcsolatosan, tehát ő úgy gondolja, hogy
megmaradnak köztetek a kommunikáció, az egy nagyon dinamikus kommunikáció lenne, ami változna, vagy hát ami ilyen módon ez maradna, tehát ahogyan ő ezt a kitartást, ezt meg valósítaná. Mert ott például a gyermekre, amíg kijöttek, ott azt mutatják a lapok, hogy ő a vágyait nem tartja elegendőnek ahhoz, hogy a benne dúló, vagy a benne lévő félelmet és a benne dúló ellentétes gondolatokat, azokat hátra tudja hagyni. Szóval ő veled kapcsolatban egyenlőre a kitartását az úgy mutatná meg, hogy maradna a kommunikáció köztetek. Vagy ha most éppen nincsen, akkor újra lenne kommunikáció köztetek, mert egyelőre ő még az összes többi benne lévő belső problémáit nem tudja hátrahagyni. Veled kapcsolatban ezt gondolja. Jó, lássuk akkor, hogy mit érez veled kapcsolatban, milyen érzései vannak, mit érez a szeretett személy veled kapcsolatban, mit érez veled kapcsolatban ez a szeretett személy. Milyen érzései vannak irányodba. Hát az előbb is látszott, úgy tűnik, hogy nincs közöttetek most napi szintű kapcsolat. Ez egy távolsági kapcsolat, mint lehet, hogy fizikai távolság van köztetek, és ez úgy megjelenik az érzéseiben, hogy ettől ő nagyon magányosnak érzi magát, függetlenül attól, hogy ő próbálja ezt így kizárni az életéből. Ugyanakkor, mivel itt ugyanúgy megjelent a halál és a szerelem lapja, mint ott az előbb az általános érzéseinél, elképzelhető, hogy a veled kapcsolatos az, mindaz, amit ott elmondtam, tehát, hogy így a belső visszavonulásában ráébredt arra, hogy mennyire fontos is vagy te az ő életében. Tehát rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg itt a katonatisztről, mi az, amit róla megtudhatunk. Nagyon sokat gondolkodott, és ezt megint azt tudom mondani, hogy visszautalok oda, hogy nagyon sokat gondolkodott ezen a szituáción, ezen a távolsággal megélt kapcsolaton, ami köztetek van. Sokat gondolkodott azon, hogy lehetne ezt megújítani, mert nagyon hiányolja azt a tüzet, ami kettőtök között van, azt a szenvedélyt, azt a lángolást, amit ti együtt megéltetek, vagy megélhettek, amíg ez így nem volt korábban, de erre nagyon vágyik. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt a halál. Mi okozta benne ezt a nagy átalakulást? Hát megint csak az első sorra kijött dolgok, tehát hogy
az a végtelen szomorúság, ugye, amit itt az özvegyemberrel is lehet érzékelni, de itt a szomorúság és lelkésszel, az már a depresszióba hajló mély szomorúság volt az, ami ezt a nagy félelmet keltette benne, és ami ezt a nagy átalakulást kiváltotta. Ez teljesen rezonálott, amit az előbb általánosként elmondtam, tehát amit ott elmondtam, az nagy valószínűséggel veled kapcsolatos. Azok a mély érzései, azok a gondolatai, mindaz, amit ott részleteztem, azt a veled való kapcsolata indukálja, az miatt éli meg ezt az életét pillanatnyilag így. Nagyon rosszul éli meg, mert sírhatnékom van, tehát, hogy nagyon érzékelem azt, hogy valóban az érzelmei felé hajlana, és ez őt borzasztóan elszomorítja. Jó, akkor lássuk, hogy tervez-e veled kapcsolatban valamit a következő 1-2 hétben, tehát mit várhatsz te a szeretett személyettől a következő 1-2 hétben, lássuk. Mi az, amit várhatsz tőle? Mire számíthatsz? Lesz-e találkozás, vagy bármi? Mi az, amire számíthatsz tőle? A következő 1-2 hétben. Hát annyira nem tetszik, hogy a hamissággal kezdődik, mert ez jelenthet ámítást is, becsapást is, jelenthet hamis ígéretet is, hogy oké, találkozunk, kapsz ajándékot, és lesz minden, és majd amikor ez nem jön össze, akkor pedig a környezet lesz ennek mindennek az okozója. De itt jelenthet a hamisság egyfajta túlzott ragaszkodást, vagy függőséget is. És az is lehetséges, hogy itt azt is jelentheti, hogy a hozzád való viszonya, a már toxikus hozzád való kapcsolódása átalakul hirtelen egy nagyon is pozitív megélésé, amit akár a környezetének a reakciói, viselkedése hoz létre benne, vagy akár a nagy távolság, a köztetek lévő távolság is létrehozhat. Úgyhogy itt 2 külön csoportot nevesítenék, tehát egy, akinél ígéret lesz arra, hogy lesz találkozás, ajándék, meglepi minden, és valójában meg nem jön létre. Másrészt a másik csoportnál pedig benne mennek végbe olyan folyamatok, amelyek ezt a hozzád fűződő, toxikus, függőségszerű kapcsolódást lesznek képesek feldolgozni és átalakítani egy pozitívabbra. Abban az esetben viszont nem a találkozásról van szó. Az utazásra kérnék szépen még, hogy mi az a hirtelen változás, és ráadásul ez úgy történik, hogy nem lehet előre ezt így megjósolni, hogy mikor és hogyan fog történni. De eléggé
hosszú távon lesz ennek a következménye. Ez az átalakulásnál, vagy a változásnál ott biztos, hogy ez nagyon pozitív, annak pedig, hogy hamis ígéretekkel próbál majd közeledni hozzád, annak is meg lesznek a hosszú távú következményei. Mindjárt rá is kérdezek az ellenségre, hogy ez itt akkor mit jelent. Ilyen következményekre. Hát itt ugye pont az jött ki, hogy nem igazán lesz találkozás, viszont megjelenik a bíró és a szerelmes nő is, amit én érzékeltem az előbb, tehát a hosszú távú következményei lehetséges az ennek, hogy még egyszer egy ilyen hitegetős dologgal áll elő, hogy te azt mondod, hogy besokalsz, és azt mondod, hogy kösz, akkor ez volt az utolsó csepp a pohárba, és akkor nem, én ezt így már nem játszom tovább. Tehát, hogy itt te meghúzod a határaidat, és azt mondod, hogy én ettől többet érek, mint hogy így játszom velem, függetlenül attól, hogy szereted vagy sem. Mert a szeretet bizony sok esetben kevés ahhoz, hogy élhető legyen egy kapcsolat, főleg, hogyha csak az egyik fél szerelmes. Ha a másik fél nem teszi oda magát, ha nem azt tapasztalod, hogy ő ugyanúgy igyekszik, mert érzed, hogy ő szeret. Tehát nincsenek benned kétségek az ő szerelmét illetően, mint ahogy itt látszott is sok lapnál, hogy ő benne nagyon mély érzések vannak, tehát ha ezt te pontosan tudod, és előfordul, hogy nem jönnek össze dolgok, az egy állapot, tehát attól még ez a kapcsolat, ha úgy döntötök, ha eljut egyszer odáig, akkor az működhet. De akkor, amikor nincs is mögötte biztos érzés, amit te biztosan érzel, amit ő újra és újra így vagy úgy, de megerősít vagy alátámaszt, és mégis történnek ilyen hamis ígéretek, na akkor tényleg érdemes azt mondani, hogy ettől többet érdemlek. Legalábbis érdemes megfontolni, vagy elgondolkodni rajta, hogy akkor mit várok én, hogyha például összejönnénk, akkor hogyan viszonyulna hozzám. Hát köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnézitek. Köszönöm, hogyha megírjátok a gondolataitokat. Ha valamiben segíthetek, akkor még él a novemberi Black Friday-s kedvezmény, amiben egy hosszú távon az önértékeléseteken és az önbizalmatokon megerősítésén dolgozunk, felismerni ezeket a toxikus jeleket, hogy hogyan lehet felismerni, hogyan juthatsz el odáig, hogy azt mondd, hogy meghúzom a határomat, és a szerelem az nem elég. Ez nagyon fontos, és nagyon nehéz is. De ehhez, hogy magadat is megismerd, ehhez tudok segítséget nyújtani. Ha úgy gondolod, nagyon szívesen a leírásban megtalálod a linket, de azt is, ahol elérsz, azt is, ahol már mindjárt lehet erre bővebbet is olvasni. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, aki megnézi, lájkolja, feliratkozik, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!